Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kislány. Ez a kislány egy olyan helyre született, ahol a szülők még egyáltalán nem álltak készen a családalapításra. Az anyukája nagyon-nagyon szerette a kislányt, és mindent megtett azért, hogy megadjon neki mindent az életében, amire szüksége van, de az édesapja nem így tett. Az édesapja folyamatosan éreztette vele, hogy ő egyáltalán nem akar családot, hogy csak a kislány miatt vette el az anyukáját, úgyhogy nagyon hamar 7 éves korában el is váltak, de sajnos ez annyira belerögződött, ez a nem szeretlek, nem kívántam, hogy létezz az életemben, nem akartam, hogy megszülessél, ez az érzés a kislánynak az egész életét nagyon erősen befolyásolta negatív irányba, és folyamatosan csak azt érezte, hogy láthatatlan, azzal küzdött, hogy tűnjön ki a többiek közül, azzal küzdött, hogy őt szeressék, soha nem érezte magát jól a bőrében. Ezt kifelé nem sokszor mutatta, de szenvedett belül. Nagyon-nagyon sokat szenvedett, és nagyon rosszul érezte magát, mint egy kívülálló, már az óvodás korától kezdve, mindaddig, amíg nem találkozott olyan emberekkel felnőtt korában, akik segítettek neki, hogy ezt a látásmódját megváltoztassák, és rátaláljon önmagára, megismerje saját magát, megismerje az értékeit, megbecsülje saját magát, és nagyon-nagyon jól alakult az élete. Ennek a kislánynak ma már van 3 gyermeke, és egy unokája, és ez a kislány én vagyok. Én voltam, most már nagylány vagyok, nő vagyok, és szeretnék nektek bemutatkozni. Forintos Timi vagyok, és a fotózás, a fotográfia az én szakmám, amit nagyon-nagyon szeretek, és a küldetésemnek érzem, hogy minden nőnek, mindenkinek, férfiaknak, gyerekeknek, de főként a nőknek, mert ugye ők a kedvenc fotóalanyaim, megmutassam azt, hogy nagyon-nagyon gyönyörűek, nagyon-nagyon egyediek, mindenki csodálatos, és én ezt bebizonyítom nektek. Tehát, hogy az én kamerám lencséjével egyszerűen el sem tudjátok képzelni, az én látásmódommal olyan csodálatos képeket fogok készíteni rólatok, hogy tényleg nagyon-nagyon boldogok lesztek. Hogyan szeretnétek kinézni, hogyha választhatnátok? Mi az, amit szeretnétek megváltoztatni magatokon? Gondolkodtatok már ezeken a kérdéseken? Szeretnétek hasonlítani valakire, aki szőke és vékony, vagy sötétbarna mediterrán típusú nő? Milyen szeretnél lenni? Szerintem, amilyen vagy, úgy gyönyörű vagy. Csak meg kell tanulnod elfogadni magadat, meg kell tanulnod szeretni magadat, és meg kell tanulnod, hogy hogyan készítsél fantasztikus jó képeket magadról. Én megtanítom neked, hogy a telefonoddal saját magadról hogyan készítsél nagyon-nagyon gyönyörű előnyös képeket. A workshopomon mindent elmagyarázok nektek részletesen, hogyan használjátok a fényeket, hogyan használjátok a kamerátokat, vagyis a telefonotokat, hogyan pózoljatok, rengeteg előnyös pózolási technikát és trükköt tanítok meg nektek, úgyhogy imádni fogjátok, nagyon-nagyon sokat fogunk nevetni, nagyon-nagyon jó kis kikapcsolódó program ez. Jöhettek barátnőkkel, jöhettek testvérekkel, családtagokkal, kollégákkal, jöhettek egyedül akár. Az a lényeg, hogy nagyon-nagyon jó eredményeket fogtok viszont látni a telefonotokban, és nem utolsó sorban, hogyha elmentek nyaralni, vagy bárhova családdal, párotokkal, akkor neked lesznek a legszebb szelfieid. Mert tudni fogod, hogy hogyan készítsd el őket, és büszkén teheted ki akárhová ezekre a felületekre, amiket használunk minden nap, és megcsodáljuk a többieket, hogy milyen gyönyörűek. Úgyhogy ne izgulj, itt vagyok, és megmutatom nektek, hogy ti is tudtok magatokról nagyon-nagyon szuper képeket csinálni.